10 perc a változáshoz. Szeretettel köszöntöm Önt! Igazi belső információkhoz juthat a következő 10 percben. Engedje meg, hogy röviden bemutatkozzam, Pál József vagyok. Jobb oldalt látható üzlettársaimmal, Tomás Mitszel és Jörg Wittkével együtt az elmúlt 20 évben több cégnél több mint 1 millió fős ügyfélbázist építettünk föl. Mindhárman elmondhatjuk magunkról, hogy több mint 20 éve dolgozunk a marketing területén, komoly sikereket értünk már el, de hasonló volumenű vállalkozással még soha életünkben nem találkoztunk. Egy igazi világújdonság az elkereskedelemben, amit most bemutatok Önöknek. Egy teljesen új üzleti modell, amely online, otthonról végezhető üzlet. Ez rendkívül előny, úgy gondolom, mindannyiuk számára. Mi a múltunkból, tapasztalatunkból tudjuk, hogy mennyi időt töltöttünk utazással, és hány százezer kilométert vezettünk le autóban. Sokszor azt se tudtuk, hogy éppen hol alszunk meg egy éjszaka. És itt van egy vállalkozás, amely most egy virtuális üzletként otthonról építhető föl az internet segítségével, akár ki sem kell mozdulnia a kellemes, kényelmes otthonából, és fölépíthet egy világszintű vállalkozást. Rendkívül magas jövedelmeket érhet el a vállalatunknál. A pár ezer eurótól a több százezer eurós jövedelmekig mindenre van élő példa a Dublinál. Egy ma már milliárdos vállalat világszintű fellépésének lehetünk a részesei. A Dubli azt tűzte ki célul, hogy a következő 3 évben 500 millió ügyfele legyen világszerte, és a legnagyobb szórakoztató és kereskedelmi központot építsük ki az interneten. Mindezt egy ingyenes kapcsolati média szoftveren keresztül, ahol a szórakozást visszük díjtalanul el a számítógépekre és a mobiltelefonokra, soha korábban nem látott módon. Mindez 2010 ősztől indul, elsőként az egész világon. Világszerte korlátok nélkül tevékenykedhetünk, nincsenek határok, bárhol lehetnek üzlettársaink, és bárhol lehetnek ügyfeleink. Top támogatást nyújtunk üzlettársainknak, naponta élőben, webkonferencián is, illetve helyszíni bemutatókon és több nyelven mindezt. Tökéletes időzítés az önstartjához. 2010 őszétől indul a díjtalan szoftverünk, amely meghódítja az egész világot, legyen ennek ön is a részese. A MyDubli startja 2010 4. negyedévében lesz. Ez egy számítógépekre és mobiltelefonokra letölthető ingyenes szoftver, amely egyedülálló streaming sugárzási technológiával rendelkezik. A vállalat, amelyik a háttérben áll, a Dubli. A fényképen Michael Hansen tulajdonos látható, dán származású. 2003. júniusától indult ez a vállalkozás, és 2008. augusztusában volt az a mérföldkő, amikor Amerikában elindult az értékesítés, melynek a vezetője Dean Mannheimer. Dean az első 16 hónapban több mint 4 millió dollárt keresett, és több mint 10 olyan üzlettársa volt, aki már az első 6 hónapjában 100 000 dollárnyi jövedelmet ért el havonta. A mi vállalkozásunk Európában 2009. novemberében indult, a cég, mint látható, a tőzsdei jegyzett, a központja Európában Berlinben van, és a pénzügyi irányítása pedig Amerikában, Floridában, Boca Ratonban. 2010 4. negyedévében indul az a kis ingyenes szoftver, a MyDubli, amely meghódítja a világot. Nézzük meg, mit tud ez az ingyenesen letölthető szoftver, amelyet néhányan már működés közben is láthattunk Németországban. Ez a kis alkalmazás ingyenesen lesz letölthető telefonokra és számítógépekre, és ez év ősztől kezdjük el rajta keresztül összekötni a világot. Ha önnek, mint ügyfélnek lehetősége nyílna arra, hogy egyszerűen egy-két kattintással elérje a világ legjobb termékeit, legmárkásabb termékeit méghozzá a legolcsóbban, vagy épp egy webáruházban több millió termék közül választhat és pénzt kaphat vissza a vásárlásából rendkívüli árakat elérve, vagy egy szórakoztató csatornát, ahol a legjobb filmeket, a legjobb zenéket nézheti, hallgathatja, könyveket olvashat, játszhat online játékokkal. Ha mindezt elérhetővé teszi az ön számára egy ingyenesen letölthető szoftver, akkor ezt ön is kipróbálná, nem így van? A Dubli pontosan ezt teszi elérhetővé az ön számára egy ingyenes szoftveren keresztül. A legjobb filmek, zenék, könyvek és játékok lesznek rajta elérhetőek egy minimális havi fix díjért, korlátlan mennyiségben. Mindannyian találkoztunk már néhány sikertörténettel az interneten. Google, Amazon, eBay, Facebook ismerősen hangzanak, ugye? Amikor ön először találkozott a Google-el, még teljesen idegen terület volt az ön számára. Mára beépült az életébe. Ugyanez igaz az Amazonra, a Facebookra is. És a Dublival ugyanez lesz a helyzet. Egy díjtalan szoftver, amely
elképesztő szórakozást és élményeket és előnyöket nyújt az embereknek, elterjed az interneten. Mindez ősztől fog indulni, és bármit fognak tenni ezek az ügyfelek a jövőben, akik letöltötték az ön ingyenes szoftverét, bármit, vásárolnak, részt vesznek az aukciókon, telefonálnak, vagy éppen zenét hallgatnak, ön egy életre szólóan fog belőle részesedni, hiszen az önre kódolt szoftvert töltötték le. Ez így már érdekesen hangzik, nem igaz? Több százmillió ügyfelet fogunk ezen keresztül összekötni a következő pár évben, akik naponta fogják használni, vásárolni, aukciókon részt venni, szórakozni, és ebből ön állandóan fog részesedni. Nézzünk néhány ügyféltapasztalatot a szolgáltatásaink közül. Római nyaralás 92%-kal volt olcsóbb. Televízió házimozi rendszerrel 93%-kal olcsóbb. Mastercard pénzzel feltöltve 51%-kal olcsóbb. Gyakorlatilag készpénzt vásárolt olcsóbban. Apple telefon 96%-kal olcsóbban. Egy BMW Mini 99%-kal olcsóbban. Bútorvásárlási utalvány 2000 euró értékben 99%-kal olcsóbban. Egy Mercedes, egy Cabrio, aranyrúd az értékének a töredékéért. Ezek azok a tapasztalatok, amit a Dublinán naponta átélhet, és amiről sokan beszélnek. Az ön vállalkozása, a közös vállalkozásunk, a Dublin Network ezekre az előnyökre épül. Ha ön szeretne egy olyan stabil vállalkozást felépíteni, amely igazi kézzelfogható előnyökre, megtakarításra, szórakozásra, élményekre épül, akkor a Dublié ilyen. Különleges jövedelmező vállalkozással rendelkeznek éppen emiatt az üzlettársaink világszerte, ma már több mint 140 országban. Szabad időbeosztás alapján bárhol dolgozhatunk, otthonról is. Alacsony befektetés mellett kiemelkedő jövedelmek érhetőek el nálunk. Területi korlátok nélkül világszerte építhetjük az üzletünket, mindezt a legújabb technikákkal, különleges eszközökkel, top támogatással. Ehhez társul 2010 év végétől a várva várt MyDubli szoftver, amelyen keresztül meghódítjuk az egész világot, és önnek is a kódolt szoftverén keresztül rengeteg ügyfele és üzlettársa lesz. Szeretnék önnek néhány európai példát mutatni az elmúlt fél évből. Stefan Berz az első hónapban 2000 eurót keresett. Simon Walker 2500 eurót keresett júniusban. Daniel Pfeiffer az első 5 hét alatt több mint 10 000 eurót keresett már. És jöjjön néhány számlakivonat nevek nélkül, baloldalt fönt, júniusi elszámolás, 55 000 euró jövedelem, mellette 24.500 eurós jövedelem, alul 27 000 euró, illetve 60 000 euró. Csak pár darab a magasabb jövedelmek közül, mindezt az első fél év alatt teljesítettük az indulástól számítva Európában. Nem találkoztam még olyan céggel, amely hasonló jutalmakat kínálna, mint amit a Dubli. Az igazgatók, ugye a 39 fős hálózattól részt vehetnek különleges utazásokon, szemináriumokon. Azok, akik elérik ebben az évben a Vice President pozíciót 5 igazgatóval, a Kajmán-szigeteken kapnak egy telket, amelyre később egy luxusvilla épül. És mindenki, aki ebben az évben eléri a legfelsőbb pozíciót, kap egy luxus Bentley Cabriót ajándékba. Az ön sikerének a kulcsa most valóban az ön kezében van. Hozzon egy döntést. Ön döntheti el, mikor, hol és mennyi időt fog rá szánni. Nagyon egyszerű, amit kínálunk. A trendet követő koncepció. Teljesen testre szabott. Ön választja meg az indulási összeg nagyságát. Hogy ez bronz, ezüst vagy aranycsomag, csak önön múlik. Az ingyenes MyDubli szoftver önre kódolva, amit a felhasználók világszerte majd letöltenek, és továbbadják másnak, folyamatosan növelni fogja az ön ügyfélkörét automatán. A segítségünkkel ön élő és rögzített üzleti prezentációkon, webkonferenciákon, több nyelven tudja megmutatni az üzletet mások számára, és az ön vállalkozása automatizálható. Saját weboldalakkal, eszközökkel, több nyelven, nem csak magyarul. Látogassa meg a következő webkonferenciát, ahol fél órában mindent részletesen megismerhet. Az e-commerce elkereskedelem fejlődik. Ön is vegye ki a részét a sikerből. Köszönjük a figyelmét! Találkozzunk az élő üzleti bemutatókon Európa szerte és a 20 órakor kezdődő élő webkonferencián. Hívja fel most a meghívóját a részletek miatt.